picit most törni magyar. És milyen helyezésre számítasz? Hanyadik First, hát az Ács László vezette Racing Team, az nagyon felkészült ma reggel, már reggel 3 órát futottak. Igen. Hát ők sportosak, neki külön edzőjük volt. Állítólag biztosak, hogy megnyerik a versenyt. Igen, azt mondták, hogy ők nagyon számítanak rá, tehát esélyesek erre a versenynek a jó pozíció megszerzésére. Hát meglátjuk, az erő legyen velük is, úgyhogy hát ez majd eldől. Son las 5 de la mañana y yo no he dormido nada, pensando en tu belleza y loco voy a parar. El insomnio es mi castigo, tu amor será mi alivio, y hasta que no seas mía no viviré en paz. Yo conocí tu novio, pequeño y no buen mozo, y sé que él no te quiere por su forma de hablar. Además tú no lo amas porque él no da la talla, no sabe complacerte como lo haría yo. Pero tendré paciencia porque él no es competencia, por eso no hay motivos para yo respetarlo. Holnap egy teljesen rövidített nap lesz, mert ettől egy picit ki fognak készülni, főleg akik még nem hajóztak. És tényleg nem várunk meg senkit. Nem azért, mert én nekem ez a mániám, hogy szopassanak titeket, hanem mert délután 2 órakor a Antigua szélénéknek a partia, kedden lennek, tehát abszolút nem lesz. A szerdai napot ott del celular llamaba y tú no contestabas, luego te puse un beeper y no había conexión. Mi única esperanza es que oiga mis palabras. No puedo, tengo novio. No me enganches, por favor. No es amor. Escúchame, por favor. Lo que tú sientes se llama obsesión. Una ilusión. Estoy perdiendo el control. En tu pensamiento que te hace hacer cosas. Así funciona el corazón. Mi amor, ¿por qué no se me engancha? Anyikám, megörökítettünk. A ver si me ayudaba, pues ya no tengo amigos por solo hablar de ti. Lo que quiero es hablarte para intentar besarte. Será posible que tu obsesión no pueda morir. Y quizás pienses que soy tonto, bribón y también loco, pero es que en el amor soy muy original. Me enamoro como otros, conquisto a mi modo. Az elkövetkezendő hétről talán csak annyit, hogy én garantálom, hogy élményben gazdag lesz, ugyanígy a vitorlázás és egyéb élményekre is gondolva, és hogy mindenki újabb jó kis csomaggal tud hazatérni az emlékeiben. Másról én nagyon nem szeretnék, mert ilyen útvonalterv és programok az úgyis folyamatosan hasonlóképpen az eddigi rendezvényeket mindig reggel lesz. Megküzdeni egymással, és a hajók csak legalább annyian, vagy közel annyian, vagy ne adj Isten, még többen fogunk tudni a világ különböző tájaira eljutni úgy, ahogy ezt ilyenkor illik. Vigyétek haza, úgyhogy osztás. Attila, te adod tovább. Hátra adogassuk, gyerekek! Erre is. Kikocincsunk együtt. És mi lesz? Pattanáson remélem jól látszik.
Melyikbe kell nézni? Lehetett volna az ez a póló, hallod? Jogdíjat kérek! A karibra jó lesz, senki se látja. Valaki csináljon már rendes fényképet. Várom, hogy igazságban! Ez az igazi kubai!